Minden évben számos csapat és egyre több kerékpáros és görkor is, valamint egyéni versenyzők vágnak neki a kétnapos megmérettetésnek. A kerékpárosok számát már limitálták a szervezők a jövő évi szupermaratonra, hiszen már 1000 fölött van a jelentkezők száma. Múlt évben először már online nevezést indítottunk el, ezt folytatjuk, ezt a hagyományt. Mindent el tud intézni egy kattintással a nevező. Szeretettel várjuk emellett a Békés Csabai Kórház utcai irodánkban is, aki nem a számítógépen szeretné ezt a regisztrációt megtenni, és januártól indulnak is az online rendszerünk. Az első 20 helyezett kerékpáros serleget és ajándékot kap. 2014-től már csipes időméréssel minden résztvevő eredményét mérik és közzéteszik, valamint jegyzőkönyvezik a szervezők. Fontos hangsúlyozni, hogy ez nem egy verseny, viszont a résztvevők felkészülten és lelkesen vágnak neki a mezőny 200 km-es távjának. A már 21 esztendős nemzetközi szupermaraton a városok közötti kapcsolatot is segít ápolni. A kezdetben 400 fő alatti résztvevő szám után eljutottunk gyakorlatilag ugye a tavalyi statisztikánk alapján körülbelül 1600-an vettek részt a távon. Tehát ebben, akik természetesen a kemény futás mellett ott voltak a biciklizők is, de ugyanakkor el kell mondjuk, hogy sokkal nagyobb számot vont be ez az esemény a szervezők részéről is, tehát mondhatjuk azt, hogy több ezres létszámot mozgat meg. Nagyon jól megfogalmazták a Facebook oldalukon, ahol hirdetik ezt a rendezvényt, hogy egy nagy buli, meg nagy kihívás mindenkinek, mindenki számára. Tehát, hogy nekünk is kihívás, hiszen több mint 1000 sportolót mozgatunk meg ilyenkor, ugye 200 kilométer oda-vissza a táv, ennek a biztosítása, rendezvény biztosítása, az, hogy jól is érezzék magukat a sportolók, nagyon-nagyon fontos. A szervezők a várható kánikula elkerülése érdekében igyekeztek a nyár első napjaira időzíteni a versenyt. A 21. nemzetközi szupermaratonra a Békés Csabai Atlétikai Klub weboldalán már regisztrálhatnak a jelentkezők.